Ha jól emlékszem, a Mazda MX-5 autó tervezője, egy japán mérnök mondta azt, hogy egy jó autót úgy kell tervezni, hogy leteszünk 4 kereket a talajra. És valahogy szerintem a síelésben is így kell összerakni a jó alaptartást. A jó alaptartást nem a vállak helyzete, a karok helyzete határozza meg, hanem az, hogy hogyan állunk a sílécen, milyen a helyes alaptartás általában bármilyen sportban, és ennek a központja 2 helyen mérhető le. Az egyik a medence, a másik pedig a boka lábfejeknek a kérdése. A térd szempontjából az az egészséges, hogyha a térd mozgásai a láb síkjában történnek. Ezt néztük már a térd kapcsán. Tehát, hogyha lehet, akkor ez legyen az a sík, amiben a mozgások megtörténnek, és ha lehet, akkor ki kell kapcsolni minden olyan mozgást, ami oldalirányú mozgás, vagy csavaró jellegű mozgás, és ha lehet, korlátoznunk kell a térdet erre a 2 síkra. A helyes alaptartás akkor tud kialakulni, hogyha csípőszélesen állunk, tehát a lábak párhuzamosak. Ha szélesebb az alaptartás és szélesebb lesz a helyzet, akkor a 2 lábunk a belső élén áll, a belső talpélen, amivel alapvetően semmi baj nincs, de a sílécek így teljesen másként viselkednek, és amint kanyarba kerülünk, az egyik síléc az jobban élére áll, a másik kevésbé, és már is az élére kerülve ennél a lábunknál nem találtuk meg azt a bizonyos egyenes vonalat, vagy azt a síkot, hanem egy ilyen kanyar alakú, megtört síkon keresztül kapja meg az erőket. Ha megnézzük, hogy az előbb mutattuk a liften, aki terpezben áll, annak valószínűleg be fog ide rogyni a térde. Ezek nagyon egészségtelen pozíciók, tehát ezeket a befelé fordult térd helyzeteket ide ki kell tennünk. A másik probléma, hogyha élére akarjuk állítani a sílécet, és lenyomjuk a belső talpélünket, a térd megint csak megtörik, és nem egy egyenes síkon keresztül kapja meg a terheléseket. És ezzel kapcsolatban van még egy probléma, mégpedig az, hogy abban a pillanatban, amikor a térd befelé fordul, a medence kifelé fog fordulni. Hogyha lenyomjuk ezt a térdünket, akkor a csípőnk kifelé fordul. Hogyha élezni akarunk a lábfejjel, azzal, hogy a belső talpélünket lenyomtuk, a csípő kifelé fog fordulni. Ha az élezést azzal akarjuk létrehozni, hogy a fenekünket beengedjük, akkor a másik lábnak a térde fog kifelé fordulni, mind a 2 esetben elcsavarodott a test, különböző élszögek jönnek létre, és a térdek egészségtelen helyen kapják meg a terhelést, nincsen meg az a védő izomzati mechanizmus, ez a láb hiába próbál támaszkodni, igazából nincsen komoly izomtónusban. Akkor tudunk a leghelyesebben állni, hogyha visszafordítjuk a medencét menetirányba, a lábak pedig párhuzamosan, egyenes síkon, egyenes tengelyen keresztül kapják meg a terhelést. Ez lenne a térd és a gerincoszlop szempontjából a legegészségesebb alaptartás. Arra is érdemes figyelni, hogy azok a mozdulatok, amikor lenyomjuk a sílécet, hogy élére álljon, és ezzel benyomjuk a térdünket, ezek nem csak a medencét fordítják el, hanem lent a lábfejnél is létrehoznak egy befelé való forgást, tehát a síléc egy ilyen csavaró erőt is fog kapni, ami a léc menetirányára és a térdünkre nézve is kellemetlen tud lenni.